Sudi Nándor vagyok. 1927. október 12-én születtem. A Magyar Rádió, majd később a Magyar Televízió műszaki munkatársa voltam. A rádióban 1946-tól 1957-ig, 57-től a televízió munkatársa voltam. Én a következő utasítást kaptam. Ezután elő van készítve a hátsó udvaron, amely a Mozsam utcában nyíló hátsó kijáratunk, gépkocsi kijárunk volt, két közvetítő kocsi, két Csepel gyártmányú közvetítő kocsik volt, amelyben magnetofon, két profi Philips magnetofon meredezés volt, elhelyezve keverőasztal, és telepakolták, közöttik velem különböző helyszínközvetítésre alkalmas keverőberendezésekkel, kábelekkel, mikrofonokkal és egyéb eszközökkel. Üljek be a kocsiba, és a kísérő személyzet, a gépkocsizető, meg ilyenkor úgynevezett kábelesek, akik a kábeleket húzták, mikrofonkábeleket, erős állókáb, stb. Szükséges volt, azokat bonyolították, segítették, menjek az Akadémia utcába, és ott a Gerő Ernő, már kolléga vár, és majd Gerő Ernő fogja mondani a beszédet. Hát el is mentünk mind a két kocsival, az egyik kocsi állt az utcán, másik beállt volt egy udvar vele szembe, én fölmentem, Gerő Ernő, keresem a kollégámat, a riporter kollégát, az égvilágos senki nem volt, én magam voltam, fölvitettem oda a folyósóra, azt mondták, egy ilyen kis szoba volt a folyósóról nyílva, az első emelete, hogy Gerő Ernő ebbe a szobába fog beszélni. Jó, oda tegyem a mikrofont. Oké. Én meg a szoba előtt az ajtón állok, folyosan, kis asztalkára, keverőberendezés, induktoros telefon, amivel a kapcsolatot tartom a rádióval. Valamint egy rádió készülik, mert hallgattuk mindig az adást, hogy valóban kimegye az éterbe mindannak, ami neki kell menni. 8 órakor kezdődött a Gerő Ernő beszéd, Gerő megérkezett, beült, intettem neki, elmondta a szöveget. Én kaptam egy papírt, ami megvolt a szövege, egy olyan jó oldal volt, 5-6 perc beszéd, és közben nyüzsgés volt a fősbe, utána elnökségi ülést tartottak, közölték, és ott jöttek, mentek a folyosón, mögöttem, mellettem, és ott elterült a figyelem, és elhallgatott a rádió. Hát Isten történt. Nyitok meg erőhöz, az vállalat ül. Rám, mi van? Ki? Kész. Hú, gyorsan. Ki? Gyerekek, vége van a erőbeszédem. Jó, és kész. Ment tovább a műsor. Ez 8 órakor történt, 23-án este. Ennek a sztoria később az, hogy az terjedt el, hogy megszakították a erőbeszédet. De vagy szakították. Ez volt. Egy másodperc figyelmetlenségem volt, és vége volt. Én részemről nem figyeltem, az ő részéről vége volt a beszédnek. No, nem volt aztán persze belőle semmi különösebb probléma, mert már volt ilyen a rádióban, hogy valami után kicsit hosszabb a szünetnél, hogy belép a bemondó vagy akárki más. No, már most, amikor ez elhangzott és befejeztük, kaptam az utasítást, hogy most menjek át a kocsikkal és a kollégákkal. Még volt egy kolléga velem, de az lent maradta az egyik kocsitán, mert elkészítettük ezt természetesen magnetofonszalagra is, a biztonság kedvéért, mert a rádióban postai telefonkábelen ment be a hang, ami aztán tovább vittatott Lakihegyre, úgy az adóállomásra. De hogy meglegyen nekünk is dokumentálva, a másik közvetítő kocsi felvette ugyan ezt a programot, és ott a másik kollégám volt, Sági Gáspárnak hívták, úgyhogy kette voltunk műszaki technikusok, mérnökök, akik ezt végeztük. A többi kolléga, 3-4 kolléga volt azok a kábel szerelés, meg a gépkocsizatok. És ott a pakolunk gyerekek össze, át a parlamenthez. Összepakoltunk, át is mentünk a parlamenthez. Igen ám,
Csak akkor már itt a parlament előtt, a főlépcső előtt már bizony elég nagy tömeg volt, több száz ember. Én gondoltam, hát a parlament... Akkor kaptam az utasítást, semmi probléma, menjünk a 17-es kapuhoz, ott minden gond nélkül várni fognak, és beengednek majd bennünket. És ha majd bent vagyunk, akkor jelentkezzek. Oké. Hát az is történt, hát a 16-os kapu itt oldalra, ahogy bejön ugye előről, mindjárt jóval. Ott tényleg minden gond nélkül bejöttek, a kocsik megálltak itt a háza, ott a kapu előtt. Én följöttem az első emeletre, az erkélyes szobába. Tehát ahol a két erkély van. És ott kerestem Szilágyi, vagy nem tudom milyen nevű titkára volt a Nagy Imrének akkor, nem tudom, hogy hívták, most már nem emlékszem a nevére. Ahhoz keveredtem, mert rádiótól sehonnan senki, egy riporter vagy kolléga, senkivel nem találkoztam. Eleddig. Hát akkor önállóan valamit kell csinálni, hát mi legyen? Jó, hát akkor hol fog a Nagy Imre beszélni? Nagy Imre. A Nagy Imre már elmondta a beszédet. Hát amíg én telefonáltam a Szófia utcán, vagy a Szófia étteremből, addig a Nagy Imre kiment az erkélyre, hát ez köztudott, óne mikrofon, azaz mikrofon nélkül, elmondta a beszédjét. És itt az épületben, valószínűleg most is ugyanúgy van, úgy kell, hogy legyen, van egy olyan személy, aki a post, akkor a Magyar Postához tartozott, aki a felelt a házbeli különböző telefon és egyéb dolgokért. Az nyilván megkapta az utasítás, hogy minket segítsen, hogy az vonal kép, késépült a vonal, kész, beszóltam, itt vagyok, jó? Már intézkedtünk, közölték a stúdióból, maradjunk csak ott, majd a... Abban a kapuban a két közvetítő kocsit így besliftoltuk, nagy nehezen begyilkoltuk, éppen hogy csak befért a kapun a két kocsi. Kapu rázárva, kocsik parlament épületén belül, őrizve. A kocsik teli voltak különböző műszaki eszközökkel, természetes, ugye az ember látta a rádiónál mi volt, ugye? Ott a kollégák, amit tudtak, bepakoltak a kocsiba. Én ezek után láttam, hogy itt is mi van, hát akkor megpróbáljuk menteni, ami menthető. Visszavonultuk kollégáimat, akik ezt kell kimoltam, gépkocsi vezető kollégákat, kábeles kollégákat pedig hazaküldtem. Menjetek szépen haza, gyerekek, ha valami van, majd otthon értesítünk benneteket. Más itten fölöslegesek voltunk per pillanat, ha reggelig várunk, aztán majd meglátjuk, mi történik. Hát vártunk. Vártunk reggelig. Reggel senki nem jött. Senki meg nem keresett bennünket 23-án este a házba tompáját. Se riporter, az égvilágon, az őrségen kívül, akikhez kikisétáltunk a helyiségből, hogy mégis valami kapcsolatot tartsunk. Szunikáltunk így a kis fotelokba, megettük az otthonról hozott uzsonnát, ami kis maradékot még, és vártunk. Reggel bekapcsoltuk a rádiót, ugye akkor 6 órakor indult a műsorodás, és hallgattuk, mi van. Fegyverropogás, zajok, de jó Isten, mi történt a rádióban? Semmit nem tudtunk. Akkor értesültünk, hogy valami történt, amikor 7 óra után
Egyszer az adás megszűnt. Csend. Nem csak úgy megszűnt az adás, tehát a műsor, hanem az adóállomás is leállt. Ugye azt abból tudtuk észlelni, hogy amikor félrehangolok egy készüléket, csak sistergés van. Atya úristen. Telefon. Senki. Városi telefon, tárcsás telefon. Senki, hogy nincs kapcsolat. Senki nem tudunk elérni. Most mit tegyünk? Hát mondom, hát itt valami nagy baj van. Mondom a kollégámnak. Mert a rádió soha nem hallgathat el. A rádiónak mindig szólnia kell. Mi lesz itt az emberekkel, ha nincsenek informálva? Mi történik? Felreáll az ország, felreállnak az emberek. Nincs semmi tudatuk arról, körülöttük mi van, hogy van. Mit tudnánk csinálni? Gondolkoztunk, mondom, eszközeim itt vannak. Mikrofonom van, keverőberendezésem van. Hát a lakihegyre hogy juttatom el a hangot? Hát csak nem ment tönkre a lakihegy is. Mindenesetre megkeresek valakit a rádiótól. De kit? És hol? Hát mint nem tudok telefonon elérni őket. Nagy nehezen elértem Benke Valériát az Akadémiai Műcai Pártközpontba a telefonon. Kezicsókolom. Itt vagyunk a parlamentben, nem tudom, hogy mi történt. Rendelkezésemre állnak olyan eszközök, hogy mikrofonom van, keverőasztalom van. Nem tudom, lakihegyel a kapcsolat hogy szűnt meg, mint szűnt meg, de a postán keresztül, a postás kollégákon keresztül igyekszem majd valamit esetleg megtudni. Ha tudok valamit csinálni, tehetek öntevékenyen, mert itt senki olyan rádiós nincs. Hogy ne? Persze, hogy tehet. Sőt, zenét tud adni? Zenét? Hát honnan adni zenét? Azt nem hoztam a rádióból zenét. Hát nézzen körül valamit ott a házban. Jó, kezdj csak, ha készen van, vagy tud valamit, telefonáljon ezen is ezen a szám. Jó, hát most akkor megvan a feladat. Meg kell oldani. Elmentem megint a drága jó barátom az a neményihez, megkerestem, segítsen már rajtam. Nincs itt a házban valahol egy rádiókészülék, vagy egy lemezjátszó, egy pár lemez valami. De van, jöjjön velem. Elmentünk az aula, főlépcsőházba, hogy följövök, az aula jobb oldalán, jobbra lévő folyosó sarkán, ott volt egy klubszoba. És így mondtad, a klubszoba vége ott van. Csodálatos. Egy rádió készülék, egy telefonken, egy modern, akkor modern készülék, tetején, kihajt a tetőben, és alatt egy csodálatos hanglemez játszó. Hú, mondom, azt elvihetem? Hát persze, hogy elvihetem. De hanglemez nincs itt valahol. A hanglemez, hát, ha csak itt nincs a szekrény aljába. És így lehajultuk a szekrény aljába, volt hanglemez. 4 darab. Egy nagy, 30 centis lemez, Beethoven Egmondanitánya. 3 darab 25 cm-es lemez, az egyiken népi zenekar játszik, mind a két oldalán, a másikon valami operett részletek, mind két oldalán, a harmadikon egyik oldalán a himnusz, a másik oldalán a szózat. Hú, hát zenekari művek, hát itt olyan zenét csinálnak, amelyet lehet. Csak ezt lehet csinálni. Na, megvoltak az eszközök. Keverőberendezés, rádióvevő, lemezjátszó, lemez, na de összekötött is lakihegye. Na akkor jött az a kolléga, akit a házban a dolgokat intézte, és megkértem, hogy segítsen összehozni telefonvonalat, aki egy irányába, mert nincs kapcsolatom a stúdióval semmire.
kaptuk egy utasítást, hogy valamelyikünk a pártközvonalban át kell, hogy menjen az Akadémia utcába, mert ott a Nagy Imre és Kádár helyettes beszédet fognak mondani, azt ott van egy kis táska magnetofon, azon fel kell venni, és arról le kell majd játszanunk, hogyha megvan a Lakihegyen az összekötetés, és az adóállomás sugárzás képes. Hát, nem egy könnyű dolog, Sági Gazsi kollégámmal gyufát húztunk. Kimegy át a parlamentből az Akadémia utcába, amikor a ház előtt, hát bizony tömeg volt még mindig. Ez volt 24-én délelőtt 9 és 11 óra között. Ő rájutott a gyufahúzás, el is indultak, fegyveres kísérettel vitték őt. Sajnos a fele úton akkor még épült a metró épülete, a METESZ épülete. Onnantól valami orrlövész az egyik kis katonát, aki kísérte, kilőtte. Gyorsan visszajöttek, és egy újabb csapattal, kis kerülővel elmentek. Én közben sikerült Lakihegyen az összekötetést megcsinálni, és úgy nézett ki, hogy ha megérkezik 12 előtt a Sági kolléga a két beszéddel a magnetofonon, akkor még azt ráillesztve a rendszerre, 12-kor el tudunk indulni tovább a Magyar Rádió adásával. Hát meg is érkezett 3-12 körül, én akkor már nagyjából Lakihegyen összekötetésbe tudtam kerülni, és egy-kettő összehoztam, hogy a magnetofon is működőképes legyen a rendszerbe illesztve. Lakihegyen pedig megmondtam, hogy akkor indulunk. És mikor hallottam azt, hogy az adóállomás megy, ugye, mert Varázsszem volt a készülőkem, de Varázsszem az egy zölden villogó rádiócső volt, nem tudom, aki emlékszik rá, és azon, ha összeugrott, akkor volt térerő, ha széjjel volt illog, akkor nem volt térerő. Ha összeugrott, akkor tudtam, hogy megy az adás, ha szét van menve, akkor nem megy, de hát hallottuk is. Megindult az adóállomás, én adta egy indító kis pöccentés, hogy halljam, hogy valóban magyar, megye, és elindítottam a himnuszt. Ez egy olyan pillanat, itt a himnuszt kell lejátszani. Elindítottam a himnuszt lejátszottam, a himnusz után lejátszottam először Nagy Imrének a beszédét, majd Kádár elvtárs beszédét. A beszédek befejezte után pedig elindítottam, mert hát se cigánzenét, se operett muzsikát, és egyemet nem akartam adni, mint a Beethoven Egmond nyitányát. Hogy úgy mondjam, próbáltam egy kicsit stílusosan csinálni a dolgokat. Mert a rádió szerkesztői közül, riporterei közül még ekkor sem az én világon semmi nem jelentett meg. És hozzá én voltam egy személyben, Sági kollégámmal, kettesben, két személyben, a technikusok, a létrehozók és a szerkesztők. És elkezdtük játszani ezt a két zenét, a népi zenét, a operett zenét, illetve a harmadik fogoly zenét, a Beethoven, és ezt játszottuk. Nem volt más műsor. És vártunk. Csak tényleg valami.